Bam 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 bam. Na hello, hello, hello. Jó estét kívánok. Nyomozgatások lesznek itt most, ha minden igaz. Sherlock Holmes nagy utazásai. Megnézzük, hogy mit tudunk lábnyomozni. Kinyomozunk mindent is. Mai nap folyamán tegnapi hatalmas félelem és rettegések után most egy ilyen kis lightiba fogjuk verni magunkat. És elkezdünk egy ilyen csodálatos kis nyomozós játékot. A Sherlock Holmes játékokkal még most néztem amúgy, egy csomó ilyen Sherlock Holmes játék volt régen. Amit mondjuk meg is értek, mert hatalmas nagy cuccos volt ez azért. Filmek is nagyot mentek, aztán volt sokadat is, meg a fene tudja. Nyilván volt egy csomó játék is. Hát most akkor úgy vagyok vele, hogy még soha nem játszottam ilyenekkel, akkor majd mostana. A bizonyítékot szeretne rögzíteni a képernyőre, egyszerűen nyomja meg az X gombot, miközben az meg van nyitva. Sherlock mindent leír, nézze meg az esetkönyvet, lehet, hogy kihagyott valamit. Amit Sherlock kihagyott valamit? Ne hagyjon ki Sherlock semmit, nem szégyen segítséget kérni, nyomja meg az Z gombot a közeli interakciók kiemeléséhez. Na, lehet segítséget is kérni, hogyha bénáznék. Sherlock fél a víztől, a beleesik, elsötétül. Elsötétül a Sherlock, így lecsukódnak a szemei, aztán megy mindennek neki. A galád. Jó van, Sherlock egy állat. Rögzíts a X segítségével, hogy kérdezze meg az embereket. Ja, jó. Van itt egy csomó gomb, amit majd nyomni kell, de gondolom a játék majd azért úgy tanítgat minket egy picit. A webkamerám ez mint egy picit elfordult volna. Ha igaz, lehet, hogy tegnap, amikor szétrugdostuk a dolgokat. Jó van, mindegy, áll ahogy akar. Baker Street-en fogunk kezdeni. A Baker névtől már Resident Evil 7 óta félek. Ahogy meghallom, hogy Baker már összegándul a picsám, de hát ez van. Jön hozzánk valaki. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Itt is olyan flagma a Sherlock, mint a filmben. A filmben is elég flagma volt. Szevasz, Lacikám! Azt mondja, jó reggelt, milyen rendezvény ez? Ez kérlek szépen itt egy este, ahol a Sherlock Holmes-t kipróbáljuk. Most csináltak egy ilyen új remake-et ehhez a játékhoz, én meg nem játszottam a régivel, se gondoltam így lightiba elütjük vele az időt, aztán majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Üdvözöljük a játékban, használja a WASD gombot, a mozgáshoz és nyomja meg a kattintás gombot az objektumokkal való interakcióhoz. El lehet ugorni, ja, azt hittem fel fog ugorni a csávó, de nem, hanem elugortunk onnan. Na mit hozott a postás, és akkor oda kattintok, akkor meg lehet nézni, hogy mit hozott a postás. Aha. Na, hogy forgassad, hogy lássam. Visit Barnes Bookshop. Your order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service. Aha. Ja, 3 dolgot kell itt megtalálnunk. Ebéd után aludtam egy kicsit, azt sem tudom merre vagyok, pár perc keltem. Hát így a jó, hogy ugye hétvégék ilyen lightiba telnek, Lacikám, akkor már nagy baj nem lehet. Aha, itt egy újság Anglia és Svédország között egyre nőtt a feszültség, miután Ildur svéd hercegnő közelmúltbeli
londoni látogatás során történt egy sor szerencsétlenség. Milyen szép megfogalmazás, szerencsétlenségek. A botrányok egyik fő oka a brit diplomácia terület megszégyenülése volt, a megmagyarázhatatlan események következtében Ildur hercegnő személyes testőre eltűnése, belső körének régi tagja kihasználta az alkalmat, hogy szolgálaton kívül felfedezze Londont, és soha nem tért vissza késő esti sétányáról. Az igen, az fasza. Milyen történelmi leckéket adok itt a kedves nézőknek ma este. A rendőrség szóvivője biztosítja a hirdetőt, hogy biztosak abban, hogy a rendőrséget megtalálják, mivel a skandináv név feltűnő képviselője. Egy ilyen emberre felfigyelnek akár társai az úri klubokban, akár az őket vigasztaló vásári csalogányok. Micsudi? Ja, szerintem akkor azt kell kinyomozni, majd lehet, hogy hova tűnt. Ja nem, ez érdektelen számára, azt mondja. De még van itt egy levél nekünk. Reméljük, hogy nem az adóhivataltól jött. Another letter from Werner. I never reply, but they keep coming. Soha nem fogunk rá válaszolni, közölte velünk. Holmes, Sherlock I don't see the Holmes. Strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. Aha, akkor is meg kell találnunk azt a papírt, mert Sherlock nem nyugszik ebbe bele, hogy nem kapta meg azt a bizonyos szíjszagt. Hát jó van akkor. Ezt a két szót lehet egyben használni, hogy szerencsétlenség. Hát érdekes, igen, érdekes, de gondolom lehet. Azt már viszont kevésbé, hogy szerencsétlenség, bár lehet, hogy néha azt is. Na, azért milyen szép ez a kúria. Elég jó hely. Ma esik az eső, miért ne öltöz fel valami az időjárásnak megfelelő ruhába. Nyissa meg a kézbukot a C segítségével, navigáljon a ruhásszekrény fülre a tab segítségével, és vegye fel a kalapot. Oké. C, nagyon jó. És akkor... Aha! Navigálunk. Föl kell venni a kalapot. Hát meg vegyünk már föl valamilyen esőkabátot, és hát nézd már meg milyen elegáns. Baksza meg. Hát eszméletlenül szexuális. És hogy milyen kalapot kívánunk? Ilyen Aladinosat? Aladin már csak a kismajom kéne, az a kis cincán nyír a kezünkbe. Azért el lehetne ott bózkodni. Ez mondjuk elég vagány. Előre, mint pesti srácok. Bajusz, ne hagyd az asztalon. Na hát figyelj. Paszekba vágjuk magunkat. Ez itt a Sherlock Holmes, ahol paszek a stíl. Egy ilyen fasz a kalap. Ebben az időben ez volt a divat. Valami szemcsit kapjunk föl, hogy jobban lássuk a szituációkat. Fölkapunk valami szemüveget is, meg egy ilyen pajeszt. Pajeszt azt fölkapjuk, mert ez a pajeszt elszpersze szexuális. Vagy ilyen szakállat-e? Ilyen szakállam volt amúgy, de olyan igénytelen volt, meg kellett tőle szabadulni. Ez már nem, így már úgy nézek ki, mint egy ilyen ilyen biboldó utcaágus. Na jó van. Hát ez még biboldósabb, azért álljon már. Na ott a bajusz, jó. Lacika kérésére fölkaptuk a bajuszt. Így kicsit így összevergestessük magunkat, vagy ne? Azt, milyen elegánsak vagyunk, de hát... Takarodj már. Én azt mondtam, hogy ebbe a kis esőputtonyba mész. Okés.
És fő vagyunk költözve, pacekba. Ludas Matyi bajusz meg amikő. Nagyon szép. Ide be lehet menni amúgy? Nem. Ki kell mennünk az esőbe. Jön a ének az esőbe. Sherlock mindent leír. Igen, ezt már előbb olvastuk. Ez a Sherlock, ez nagyon precíz. Itt az utca. Na most derül ki az igazság, hogy mindjárt olyan laggok lesznek. Na mindjárt megnézzük, hogy így is fut azért a stream rendesen, nem? Hogy most itt kim vagyunk az utcán, mert ezt nem teszteltem le a beállításokat, de biztos, hogy jó lesz. Nálam azért szoktak gondok lenni. Hát jó van, olyan amilyen. Akkor most itt mit kell csinálni? Várjál, mondd már meg, Watson. The dustbin is yours for the digging, Mr. Holmes. Ja, igen, itt a szemetes kukát kéne áttúrni, jó? Áttúrom én, szóljál. Na nézzük, hogy... You were mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. Virágföldet basztak a papírra, hát kikérem magamnak. Itt volt valami, mi volt ez? Ez mi ez? Fogpiszka? Ez valami fogpiszka ez. De még itt valamit meg kéne találnunk. De nem, így csak ezt veszi föl, de mi van még itt akkor? Don't look at me. If you want the newspaper, you'll have to get your hands dirty. Igen, még mindig az újságot kéne keresni, csak... A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to Cactus remove, gaggins. and when laced with poison, the perfect assassination tool. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Megpróbáltak minket megmérgezni, micsoda dolgok ezek, hát jó napot kívánok, de amúgy még kellett attól fölvenni, hogy elmondja nekünk, hogy az micsoda. Aha, shift-tel futunk, hát milyen meglepés. Do you even have enemies that would want to kill you? Okay, perhaps from Cordona. Get the Strand! Get your copy of the Strand here! Na, ott van a gyerek, majd az eladja nekünk az újságot, amit nem akartak, hogy megszerezni. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Blast. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. A raffinált kis gyerek, órabérben van, azt mondja, hiába nincs már újság, amit el kell adni. Ő azért még itt kinn áll az utcán, az majd lesz, ami lesz. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson, Cool, now I can take the day Pénz off. kell neki. Ismerem azt mondja, hogy shilling értékét faterre, ne bosszát. can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive, hence the appeal of disguises. Mit csinált az újsággal az a Did you see csávó? what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there was a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Itt valami lövöldözés is volt akkor ezek szerint, ez elég érdekesen hangzik. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Get the Strand! Get your copy of the Strand here! Van még shilling, bazd meg ahonnan ez jött, van még shilling, majd tudunk adni, hogyha segítől nekem. De ha nem segítől, akkor nem Get lesz the shilling. Strand! Get your copy of the Strand Új here! kérdésed van, az MF palotádban. Nyissa meg a C segítségével a Facebookot, majd navigáljon a Minplace-hez. Belül válassza ki a releváns bizonyítékokat a válasz kikövetkeztetéshez. Hogy most micsoda? Jó, megpróbáljuk. Hogy
Aha, mindjárt megnézzük. A fiatal újságárus nem sokat látott. Itt van a újságárus vallomása. Észrevette, hogy egy férfi, gyanús férfi közeledik a házhoz, majd hangos zajt hallott. Elmondta, hogy a férfi utána küszöbönkön térdelt, valakit éppen... De a hírlapról szeme előtt tévesztett a válságlom miatt. Az újság hiányzó példány, a The Strand hiányzó példánya kukában volt. Egy kaktuszgerinc beleszorult egy labba. Az ilyen tüskék nagyon körülményesek kell eltávolítani, ha már beágyazódnak a bőrbe. Egy tökéletes gyilkossági eszköz, ha méreggel adagolják őket. Az újság többi része nedves és virágfölddel szennyezett. Ezeket tudjuk. Mielőtt belépett volna az épületbe, kidobta, mert a lapok szennyezettek voltak. Még mindig van esély arra, hogy a szemetesbe találják. Az újság valóban a kukában van, megállapítottuk. Itt ilyen ügyeket megállapítottunk. És így tudjuk majd összeszőni a szálakat. Kitette tönkre a The Strandet. És akkor itt mit kell csinálni? Igen. Kitette tönkre a The Strandet. Kaktuszgerinc potenciálisan mérgezett. És akkor hogy kell ezt? Ez valami segítséget mutassál, hogy ez hogy működik? Ez az elmepalota. Itt az elménknek a működését láthatjuk, ahogy a agyunkba összeállnak az információk. Minden fejezetben kérdések merülnek fel a vizsgálat során. A kérdéseket az elmepalotában mutatják be, válaszoljon minden kérdésre, hogy tovább lépjen a következő fejezetre. Ez az ikon a hadon értesít, ha új kérdésre kell válaszolni a Mint Place-ben, vagy ha elegendő bizonyítéka van egy kérdés megválaszolásához. Nyomja meg a gombot, navigáljon a Mint Place-hez, a Mint Place lapon válaszza ki a megválaszolni kívánt kérdést. Igen, hogy akkor azt meg tudjuk válaszolni, de ez még nem épült be az agyunkba. Vagy hogy van ez? Nem, de ezek itt mik? Azt nem tudom. Lehet, hogy ez így áll össze? Ja, itt... Aha, és itt van, hogy az újságban voltak ilyen dolgok. Akkor azok így el is tűnnek. Aha, így össze kell így az elmédbe, hogy álljon a kép. Itt van ugye a újságárusnak a fiúnak a vallomása. Meg itt van a könyv Barnes-tól. Igen. Barnes úr részt vesz a rendszerbe. Jó napot kívánok! A hírlap író azt mondta, hogy a gyanús férfi egy kötek könyvet cipelt, és ma reggel Mr. Barnes, a helyi könyvkereskedő átadott egy regényt Dr. Watsonnak. Hoppá, itt van a bizonyíték! Egy kaktuszgerinc merényletért, egy hangos csattanás. Látogatás, hogy Mr. Barnes rendben van. Igen. Kitette tönkre a The Strandet, Barnes a helyi könyvkereskedő tönkretette az újságot. Igen. Igen, hát akkor most mi van? Akkor most tudjuk... Mr. Holmes' murder? Akkor most ő volt, nem? Ugye? Ez akkor most kiderült. Not every pawn knows it's part of a game. Bizonyítékokat rögzíthet, a kezdő információnak gyors eléréséhez nyissa meg az esetfüzetet a cég segítségével, rögzítse a bizonyítékot egy könyvesboltos fotóval, az X-gomb megnyomásával, próbálj megtalálni a könyvesboltot. Hogy mi? Hogy bizonyítékokat hol rögzíthetünk? Ja, itt van ez a Barnes nek a könyvesboltja. Ezt így, ha rögzítjük. Ja igen, oda ki lehet akkor tenni a fotóját. Igen, bazd meg, nagyon megyek máma. Nagyon nagyot megyek.
És akkor megköl. Lóval nem lehet menni, hagyj kérdezzem már meg, elnézést. Maga látott valamit? May I ask for your assistance? No, sir, I've never heard of it. Ha, kérhetem a segítségedet, nem? Még nem hallottam róla, világos? Még olyanról, hogy segítségkérés, én még életemben nem hallottam. Életemben nem hallottam. Are you able to help me? No, sir, I've never heard of it. Ez ugyanazt mondja. Hát ezeknél a zsiványoknál ez egy bevált módszer, hogy... Mi? Hol? Ja, ott. Látom már a táblát, akkor oda igyekszünk gyakorlatilag, és akkor számon fogjuk kérni. De ezt hogy lehet innen eltüntetni? Ezt most már akkor? Elnézést, akkor most ez... Igen, eltüntetjük, eltesszük magunknak. Akkor ez lenne a Barnesnek a könyvesboltja. Oda megyünk. Semmi kérdés, vágjuk úgy állkapcán. Te tudsz valamit, haver? Most nem rosszból mondom. Vagy nem ez nem rasszizmus, hogy feltételezem, hogy azért, mert fekete nem tud semmit, csak gondoltam, hogy... Na, mindegy. Nehogy félreértsétek már, elnézést. How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this? Na itt van, szerintem ő lesz a Barnes, mert ő nagyon beleveti magát a munkába, és mint jó bolt tulajdonosnak kötelessége folyamatosan munkával töltenie a becses idejét. Elnézést, uram! Megengedni, hogy megfigyeljem? Figyelt. Jó, figyeljük meg. Jó, megfigyeljük a csávót. Megfigyeljük, hogy valaki nagyon megdörzsölte a szemét, amikor sírt. Nem, a túlmunka hatásai. Agyon dolgozza magát, szegény ember. Nem tudok lefele menni, miért nem? Még itt fent valamit ki kell segíteni? Ja, VASD-vel megyünk lefele, csak az egérrel nem tudsz. Még esőben könyvet olvas, biztos meg ne szólítsák. Ja! Ja, így álszazzák magukat az utcán, amúgy kajak. Tinta. Újságfesték? Aha. Hogy itt még tapadós a tinta az újságokon, lehet, hogy összefogdostad az újságomat, haver? De úgy ott állunk, érted? Szegény olvasnak, beleállunk az aurájába gyakorlatilag, és nem hagyjuk nyugton. Erősen támaszkodik a jobb lábára. Fájó bal láb? Kérdem én? Mit mond a chat? Izé? Megegeszkedett geci puttony? Nem jó ez. Elnézést. Ott még van valami. Magas sarkú, magasabbnak akar látszani? Vagy azt akarja, hogy a popsia feszesebbnek tűnjön? Elnézést. Mi az igazság? Barnes úrnak nagy táskák vannak szem alatt, ami rossz alvás és stressz következménye. Erősödött valószínűleg egy roham következtében. Jó, hát ez gépi fordítás, ne vegyük szó szerint azért. Magas sarkú cipőt hord, hogy magasabbnak tűnjön, vagy erősebb, feltehetően azért, hogy elrettentse a jövőbeli erőszakot. Mr. Barnes valaki megfenyegeti, és lehet, hogy részt vesz az ellenem szóló összeesküvésben. Ő zsarolás áldozata, akkor nem ő a bűnös, ő csak megfenyegetik. Értem? Elképzelem, hogy így végignéz valaki. Hát, igen, Laci, én is ezen vagyok megdöbbenve. És nézd meg, ugyanúgy olvassa a bekezdést. Hiába stígöljük agyon, csak olvas. Oké. Megerősítjük, hogy ezeket tudjuk Mr. Barnesról. Mr. Barnes, a word. Igen. For goodness sake. Most megijedt egy kicsit, hogy fölkiegrezzük. És be is szaladt oda? Elnézést, uram. Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please? Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. How about we reschedule in a month or two? Ha! Come now, Mr. Barnes. It will only take Valamit a bent moment. tologat, valamit el akar Really deep in the rejteni. weeds Az én is nagy Sherlock vagyok ám. with important things. Well, help yourself to any book. Just
take it to pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way? You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Aha. Na akkor egy kicsit kutakodjunk, mert nagyon gyanús ez a csávó. Ez a csávó eszméletlen gyanús. Szerintem ott elbarikádozta magát gyakorlatilag. Na nézzük, hogy mi I could van. hardly imagine anything more macabre. Ez nagyon fontos volt megnézni. Van egy újság. Egzotikus növények katalógus. Bocsánat, egzotikus növények katalógus a Barnes pultján. A katalógus neve így hangzik. Örökké tartó növények, örök szerelemért. És ugye egy kaktusz tüskével, vagy mi a bánattal akart minket megmérgezni, szóval a rohadt állat utána olvasott a dolgoknak. Ez nekem ez nagyon gyanús. Összeállt a kép. Basics of cryptoanalysis. Cryptography in Egypt. It appears Barnes has an interesting hobby. Érdekes hobbiaid vannak, Barnes. Nagyon a dutyiba fogsz kikötni, bassz meg. Nagyon le foglak csukni. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. Hát ez elég érdekes állvány, de mindegy. Miért pakolta ezt fel oda? In the language of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when the job is done. I wonder who the recipient is. Aha, hogyha adnak neked valami munkát, akkor kiteszed a száraz virágokat, és ha elvégezted a munkát, akkor kicseréled, és azért tette magasabbra, hogy kívülről jól látható legyen. És hogyha mikor kicseréled a virágokat, akkor tudják, hogy el van a meló végezve. Értem? Ez tök jó dolog amúgy. Hogy ne kelljen már mindig bejönni, hogy hello, amúgy meg elvégezted már, Dick? Ott volt valami. The finest view London has to offer. Ha, ott áll egy nő. London legszebb kilátása. Gyakorlatilag. Az ajtót is meg... Ja, de ott csak kimenni tudunk, gondolom. Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Van itt még valami titok? Ez mi ez? Milyen jószág ez itt? So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Van egy kutyája a Barnesnek, meg ne haragtasson vele. Nagyon vadnak tűnik, egy vadállatnak gyakorlatilag. Ott egy létre. The ladder is broken recently, judging by the freshness of the wood. Ez egy szinte új létre, de már el van törve ezzel. Valakit hátba vertek szerintem. Apologies, but I can't hear you. Please come back later. Ezt nem lehet innen kicsalogatni. Ez nagyon beágyazta magát oda. Ez roppant érdekes. Ez az úri ember. Ez a... Hát jó van. Más akkor nincs, ugye? Kimegyünk, azt akkor megnézzük ezt a szembeni boltba, hogy esetleg ott tudnak nekünk segíteni, mert ott van kint valami. The weather is dreary, isn't it? To be fair, my flowers could use the rainfall. Ja, azt hittem, ide be lehet menni. Kutyával is lehet ismerkedni. What's your name? Lily, I know, not very original. Lilium a kutya neve. És itt is kell valamit kutakodni. Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. Ott a I merely kaktusz. sell them. Ott van. Megtaláltam, gyerekek. Pont ilyen tüskét találtunk. Ott van.
El van törve, miért van eltörve? The pot is damaged. The blow was severe, but softened by something. Ott van. Mit kell még vele Familiar csinálni? spine. That's what I found in my dustbin. Igen, megtaláltuk a kaktuszt. Ez lett volna egy gyilkos fegyver. Jó napot Anything tickle kívánok! your fancy, Mr. Holmes? Megfigyeljük ezt a nőt, mert nekem ő most már gyanúsított. Figyeljük meg. Mit tud ő? Tutajos szeme van, megfigyeltem, tutajos szeme van. Ezt tudjátok milyen. Faszállító. Távoli tekintet. Kerüli a szemkontaktust, vagy elvonja a figyelmet. Érdekes. Elmereng a maga. Szája milyen? Opós. Szépségre, vagy rejtőzködésre viseli a sminket. Hát a nők általában szoktak most ezen. Ilyen szagokon kiakad egy nyomozó. Luxus szövet. Munkaruházathoz szokatlan. Megnézzük a csöcsét is. Jó, ráfókuszálunk a csöcsire. Ez egy gyászbros az elhunyt férj tiszteletére. Elég gyász. A szoknya alá is nézzünk be, az a biztos. Még ott látok nyomot. Hát ez tiszta csizma, he. Érkezéskor cipőt viseltek. Aha. Mrs. Fleming a gyászfibulát visel néhai férje emlékére. A ruhája drága munkára alkalmatlan anyagból készült, cipőjén nem látszanak sárnyomok. Milyen munka? Szóval, hogyha annyi a pénzed, hogy átadsz egy csokor virágot is, átveszed cserébe a lovettát, ahhoz azért nem gondolom, hogy kezes lábasba kéne bújni, de mindegy. Minden bizonnyal lecserélte, amikor megérkezett, személy állandóan az utcán járnak, látszólag valamit keresett, talán vág valakit. Míg Mrs. Fleming ápolja az elmúlt férje emléke, és minkei szép ruhája szerint próbál tovább lépni, talán azért öltözködik, hogy felkeltse valakinek a figyelmét, vagy nem. Hát szerintem még mindig gyászol. Mr. Fleming sminket használ, hogy elrejtse könyvfátyolos arcát. Akkor kitaláltam, hogy még mindig gyászol, a smink csak annak a jele, hogy a könyv ászotta pofáját egy kicsit át tudja vakolni. A ruhája drága anyagból készült, mely nem alkalmas külső munkára, cipőjén nem látszanak sárnyomok, biztosan kicserélt, amikor megérkezett. Míg bánatát extravagáns öltözködéssel próbálja eltemetni, még mindig gyászfibulát visel néhai férje emlékére. Tekintete, amely mindig a távolban meged felfedi érzelmi távolságtartását, nem akar bennünket megtapizni. Azért nem néz ránk. Meglátná, hogy feszül alattunk a gatya, egyből két kézzel kapna oda, de nem engedheti ezt meg magának, mert gyászol. Inkább ránk se néz. Összességében véve azt a következtetést kell levonni, hogy Mr. Fleming még mindig tántorog tragikus vesztesége miatt. My condolences, Mrs. Fleming. Mr. Holmes? Your husband's death. You're clearly still in mourning. Oh no. I loved him more than anything, of course, but that was some time ago now. Life goes on. A lesson we all learn, one way or another. Bizonyítékot kell szolgáltatni. Hát szerintem akkor kaktuszgerincet Are you sure you're kiválasztjuk. asking the right person? I'm just a flower seller. Aha, azt tagadja. Én csak egy virágárus vagyok. Hát igaz, hogy pont ilyen kaktuszom van, de én nem értek hozzá. Hát. Mi lehetne itt még a jó bizonyíték? Azt, hogy hiányzik az újság, hát azt ő pont leszarja szerintem. Egzotikus kötél, növények katalógusa.
erről se tud semmit. De nem ő adta a katalógus Mr. Banksnak. Wagner könyvesboltjának kirkakatában van egy csokag elhalt virág, egy halomkönyvből készült rögt, igen. What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Mr. Fleming azt mondja, semmi sem tud az elhullott virágokról, de reméli, hogy a csokag neki szól. Mert mi? Mi szólna neki? Hogy ugyanúgy el vagy halva, mint az a halomvirág, vagy mi? I don't know anything about this, sorry. I don't know anything about this, sorry. Nem tud ez semmiről semmit, gyerekek. One of these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless, though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Fleming asszony azt állítja, nem tudja, hogyan jelent meg a kaktusz a kijelzőjén, elment egy kis szünetre, és amikor visszajött, ott volt. Hát ez elég kamuszagú, nem? Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Nem tud ez akkor semmiről semmit. I'll be off. Elmegyek, baszki. Te mit akarsz itt, haver? Looking for a cactus needle in a haystack. A Ja, spine in a book ez sack. a No, Watson, come on, hát. Watson, think. Nézzük meg, hogy mi a helyzet. Lehet, hogy össze tudjuk már kötni a szálakat egy picit. Jó, ezt már megoldottuk, igen. Miért viselkedik Banks olyan furcsán? Ez a kérdés. Miért viselkedik Banks olyan furcsán? Hát itt az egzotikus könyvek katalógusát lehetne hozzákötni. Meg hogy az ott bukott le a legjobban a csávó, nem? Ennél a dolognál. Miért? Vagy ja, itt ez mindig ugyanaz a kérdés, akkor honnan tudjam, hogy mit kell ide kötni? Vagy itt. De akkor jó választottam volna. Jó, igen, jó az. Strand hiányzik, elhullott virágok kiállításon. Igen. Jogatok és tanúsítványok. Gyereknek a vallomása talán, nem? Valami nem jó? Ezt az egyet találtuk-e, hogy elhullott virágok vannak a kiállításon. Az az egyetlen használható nyom, amit én betettem.
Potenciálisan mérgezett a kaktuszgerinc. És... Nem tudjuk leszűkíteni a dolgokat. Itt már csak ez maradt a zigatoknál. Kurvára nem jó. Akkor ez még nem így kő, akkor még valami bizonyíték eltegelte a figyelmünket. Aha. Akkor is ki kell nyomozni valahogy. Ez a nőt ezt még tesztelgetni kéne szerintem. Megkérdezünk tőle mindent. Semmit nem tud. I don't know anything about this, sorry. Nem tud Are you semmit. familiar with Mr. Barnes? Yes? No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course, but we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy, so we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached, but since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Aha. Aha. Érdekesnek tűnik. Itt kell még tovább nyomoznunk szerintem. Vagy nem. So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Nem tudom, hogy zajlik I a like nyomozás. bookshops. One of the few spots in London where you are shunned for making a racket. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Válaszok szem előtt vannak. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Hogy nem szem előtt vannak. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Jó van, kussolj már. Ha nem szem előtt vannak a válaszok, akkor... Eldugva? El van valahova rejtve? Érdekes. Érdekes dolgok ezek. Aha, már csak a tögött létre, ami nem illett ide. A kaktusz egy repett egy edénybe, nekem az volt gyanús. Ott van, összeállt a kép. Aha, Banks úr szereti Mrs. Fleminget. Banks elhalt virágcsokrot szállít ki, hogy magára vonja Mrs. Fleming a virágüzlet... Nem a virágüzlet figyelmét, hanem a kereskedő figyelmét. Reménykedhet abban, hogy a nő bemegy a boltjába és
öntözési tanácsokat ad neki, hogy egyszerűen csak kétségbeesésnek jelképpen lehet. Bugs névtelenül megajándékozta egy kaktusszal, amit a pultján lévő katalógusból rendelt, megkérdőjelezhető választás, de Bugs számára örök szerelmének szimbóluma, mivel a katalógus halhatatlanként mutatja be ezeket a kaktuszokat. Nyilvánvaló, hogy ez ugyanaz a kaktusz, amelyet a 221B Beaker Street melletti The Stranden dobott le, most pedig hallani a teljes történetet. Hogy akkor mi volt itt? Akkor itt már kavarodnak a szálak, szóval valami olyasmi történt. Lehet, hogy ott kidobtak kukába, és ez a tüske csak véletlenül esett le a kaktuszról, mert virágföldes is volt az újság. Az újsággal együtt földhöz hajintotta. Jó. I think perhaps I have been chasing shadows. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Igen. Akkor most közöljük vele, hogy lebuktál, öreg. Tudom, hogy szerelmetes vagy. Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. Hogy összetette a képet amúgy, de nagyon kemény. Hogy a cipő meg minden azért volt. A virágcsokor is az ablakban azért volt, hogy hátalmaz fő kínálja, hogy gyere azok neked a másokat, mert láttam el van rohadva. A magas sarkú cipő az, hogy magasabbnak tűnjön a csajnak. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. Barnes, it's Dr. Watson. Rest assured, we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right then. Igazából nagy bűn nem követett el. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus in your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. Tudom, mit kell As in tennem el. most things in life, truth is the answer. Cease with the obtruse signals and anonymous gifts, and simply talk to the woman. What is the worst that can happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. That... Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. Na, nagy nehezen megszereztük az újságunkat, hát nagyon meg kellett érte küzdeni, de legalább gyakoroltuk a nyomozást. A londoni kikötő helyi lakosainak durva ébredése volt tegnap este. Hangos csattanások és sűrű vörös füst zavarta meg a békét. A Moszkva kereskedelmi hajó kora este kikötött az N3-as mólónál, útban Európába, amikor több agyrázkódásos robbanás rázta meg.
A kikötői hatóság egyelőre nem kommentálta az esetet és nem ismert, ha a legénység bármely tagja tartózkodott a fedélzeten. Szemtanúk arról számoltak be, hogy salétromot láttak a folyóba szivárogni, de mivel a terület továbbra is tilos, a munkások és a lakosság számára eltartott egy ideig, amíg teljes beszámolót készítünk a történetről. Come, Dr. Watson. Let us put this matter behind us. Farewell, Mr. Barnes. I hope to hear good news about you and Mrs. Fleming. Oké. Hát akkor mehetünk, igazából. Gyere, Watson! Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No? Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But... It's brilliant. Let's go. Oh, No. good. Well, his house is nearby. Come. Na, hát az királyság. Arra van a kúria. Jó, meg kéne kúrnia. DuckTales. Hey, Watson! Ne hozd már magaddal azt a deszkát, haver. Ez viselkedjél már. Ahelyett, hogy főven, nem hajlik a derekad végig, rugdallod inkább itt az utcán. Öcsém. Maga látott? Látott egyáltalán életében Not much valami? further now. Ez volna az? Ez hát, hogy oda találtam, mint hogy itt születtem volna, esküszöm. Világi tájékozódás. Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you up to this? Sir, the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy here, my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. But it's my superiors who made this decision, sir. Azt miért nem nyomozol? Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, fraud, arson, real crimes. A servant walking away from his master is not our highest priority. That said, if we find Kimahia breaking the law, we'll be sure to notify Captain Stenwick. Have there been other disappearances lately? Of course, here and there. But when life is tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off. Best of luck in your search. You heard that, didn't you? The way that man spoke to me. I shall need your written testimony, then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. Na, hát akkor keressük meg azt a szolgát, mert akaronni kell vissza dolgozni, hát ez nem úgy működik azért, hogy csak úgy elkorrigálunk. A szerződést nem lehet így fölbontani, fölmondási idő van, mégpedig 40 év. Tell me about Kimahir. He's foreign. A Maori. All the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and fearsome tattoos. He doesn't speak a whit of English. Never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he must be found. Szóval Jason Momoát keressük egy maori harcos teli tetoválással. When did you last see your servant?
Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. Az érdekes. Lehet, hogy csak elment forgatni az Aquaman 2-t, nem? Nem? Nincs ilyen option. May I see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Did you search the room? Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. I take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. Should he cause any damage, I will bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his person? No. I kept his wages in my safe. For security. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Jó. Akkor meg kell keresni ezt a szolgát. Szolgalelket, ja. Egészen rossz gombokat nyomogattam. Okay. Stenwick makes his servant live in a tool shed? You think you know someone? Hol lakik a szolga, Itt lakik valahol ez a kis szolga lelki? Ott van a bódéja. Az ott például micsoda? Chewing tobacco. Dohányrágás. Jó, megrágta azt oda, ők rendezte a csávó a dohányt, vagy mi? Mi az a dohányrágás? Ez milyen a kis medúza ittene? Valami lábnyom? A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. These are a workman's boots. Szóval itt dohányozgatott a csávó. Az mi az engem érdekelne, de nem lehet rákattintani. Mi az a kis paca? Pacanoid. Hol van a harmadik? Nem lehet azt a ládákat fölökni? Papucsállatka, ja, lehet, hogy papucsállatka. Olyan papucsállatka, ami tényleg lábnyomokat is tud csinálni. Nem lehet rámenni. Ez érdekes. Ez biztos jelent valamit különben. Hogy nem lehet rámenni. Mindjárt azt megnézzük. Jó, még átnézzük elsők a putriát, hogy ott mit találunk, aztán majd ide visszajövünk, mert itt akkor még egy nyom hiányzik. De nem lehet bemenni, nem, jó. Itt hátsó kapu. A koncentráció segít abban, hogy apró részleteket gyűjtsön a körülötted lévő világról. Ha egy hullámos zöld kört lát, ott írja. Nyomja meg a Q gombot az objektum alaposabb megfigyeléséhez. Ne felejts el rögzíteni a megfelelő bizonyítékot. Néhány nyom nem lesz látható nélküle. Megfelelő bizonyítékot rögzíteni. Ja, így kell koncentrálni.
Térlenyomat. Looks like a knee print. Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book. Eredendő nyommal Sherlock képes képzelet segítségével rekonstruálni a múltat. Nyomja meg a Q gombot az Imagination csomópontok megtekintéséhez. A kezdéshez lépjen kapcsolatba a nyomópontokkal, majd hozza létre újra az események pontos verzióját. Jó, vágjál, nem, ezt nem jól csinálom. Ez hogy kell? Aha, így, egy csettintés. Azt jó napot kívánok. A csávó az így Google gyakorlatilag. Így csöppent ki a szájából dohány. Nem lehet, itt most hiába nyomkodom. Most nem adja, most nem adja. Na? Épp tekert, azt mondja, igen, lehet, hogy itt éppen meghajtott egy pipát magának bujkálás közben. Lehet, hogy azért bujkált, mert megmondták neki. Itten nincsen ragadás. Itt érted? Itt szolgák nem bizének, bagóznak. Itt azt mondta, még hogyha a megfelelő bizonyítékot nem teszed ki, ezeket ki kéne izélni. Ennyi, hát így volt a csávó, ennyit tudunk rekonstruálni. Jó van, mindegy, megyünk tovább, és akkor megnézzük, hogy ott a putriában mit találunk. Éppen ezt a gágodohány darabványokat is kitehetnénk oda. Itt van valami lakat, ezt akkor megnézem, hogy ez mi. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Szokatlan zággal zárták. Ez érdekes. Itt lakott a szolga, mielőtt eltűnt. És ez itt micsoda? Mi a bánat ez? Ez valami móri ilyen hangszer, vagy mi lehet ez? Ez, vagy ez egy nagy pipa? Jó, megküldöttem. A Maori nose flute. Ngurus, they're called. Fuvola. Egy ilyen fuvola. Clothes made of Hessian. Is Sten really so miserly? Clothes made of Hessian. Hessianból készült, akkor mi az a Hessian? Azt nem tudom. Is this a tanifa, a Maori water spirit, or something else? By the way, it's giving me chills. Ott van valami szellem, amit ő főfestett oda. No air coming through it. Nem jön át rajta levegő? Mit találunk vajon? Button chops, the remains of a meal. Bágány sütött? The ashes are long since cold. Nem mostanában sütötte. És itt van még a bágány töke, vagy mi ez? Egy tök. A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Aha! Aha, szóval drogozgatás.
Nylon póló? Az egy nylon póló volt, azt mondod? Aha. Szóval, na mindegy, az a lényeg, hogy itt a rabszolga már nem bírta azzal, most ment a drogozgatás ezerrel. Aha! Így cipákolt. Így cipákolt a csávó. Így cipákoltál, öcsém. Hogy lehet itt lapozni? Nem vágom még. Ezt hogy kell elképzelni? Elméletileg. Elméletileg lehet itt lapozni. No air coming through it. Nem tudom. Nem tudom. Nem értem, nem értem. Hogy már nem Watson? Várjál, ebben megint belenyomta a fejét. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Ja, nem szándékosan, hanem elesett. Felül még hiányzik pötty, igen, látom, csak ott írja, hogy E meg R, aztán hiába nyomom, csak ez a hülye hang van. Még nem tudunk lapozni, még rá kell jönni, hogy hogy kell lapozgatni. Meg valami lapozgatás, igen. Igen, csak kelleni fog. Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Az micsoda, ez egy távcső. A small navy spyglass. Egy kis sötét kék távcsövet is találtunk. Így megvan minden bizonyíték, így már lehet, hogy tudunk lapozni. Nem, még mindig nem engedi. Ez mitől van eldugulva? Hopp, ezt szándékosan eltömték. The rag reeks of smoke. Someone plugged the chimney. Valaki szándékosan dugította el. Ez érdekes. Ott is van még valami, amit nem vettünk még észre. A scrap of Hessian. Itt a ruhája beakadt esés közben a csávónak. Nagyon érdekes. These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Most megnézzük. Ja, lehet, hogy úgy kell csinálni, hogy azok a felső pöttyök is meglegyenek, hogy itt egy kicsit össze kell, hogy álljon a kép. Találtunk ilyen ruhadarabokat, meg a rágódohány maradványokat, az fontos lehet szerintem. Meg a lábnyomok, talán. Egyik se. Akkor messzelátó, meg a papírok. Meg a kulcsuk. A papírok az oké. De még túl kevés a bizonyítékunk, nem tudjuk befejezni a dolgot. Jó, nyomozni kell tovább. Osztjá.
Szerintem most azt fogjuk csinálni, hogy visszamegyünk a csávóhoz, megnézzük, hogy lehet-e most beszélni vele ezek után. Meg azt megnézzük, hogy itt tudunk-e most már esetleg lapozni. Nem. Nem tudunk még. Nem tudjuk még teljesen rekonstruálni az esetet. Majd talán megoldjuk. Lehet, hogy a kis tóban mindig van hely. Lehet, hogy vízbe folytotta. Nem kell vele beszélnünk. De mondjuk egy-két bizonyítékot az óra alá dögzsölhetnénk, amúgy megkérdezhetnénk tőle ezt-azt. Például, hogy miért ilyen szokatlan kulcsuk volt rá. Your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimmy here and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do. Examine the garden. Jó, ránk pirított. Stanvik azt mondja, hogy csak neki és Kimmyának van ennek az egyedi zárknak a kulcsa. Csak náluk van. Még valami szolgáltassunk neki. A kunyhó, számon kérjük, hogy milyen putri. Why would I know this? Jó, oké. Na, a ruha volt a Why kéményben. would I know this? Fingja nincs. Na, a ruházatát azért megkérdezzük, hogy miért volt el ilyen putris, hogy bazd meg nem adtál neki I normális came across ruhát. a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahere's? Yes. I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Oké. A távcsőrő is azért megkérdezzük, mert lehet, hogy tőle lopta. Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahere's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. Aha. Hello Alex, szia! Hát, vágjász. Nyomok Stanvik kertjébe, van néhány érdekes nyom Stanvik kapitány kertjébe. Hát nem tudom, erről szerintem nem tud semmit. Are you joking? How would I know this? Nem tud. Nem tudja. A rágó dohány maradványokról tudhat valamit, mert hát most ő adta a dohányt, lopta a dohányt. Has Kimahere ever indulged in tobacco? No, the man doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimahere's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco. Hoppá, nem ő dohányzott. Valószínűleg nem ő dohányzott. Ez érdekes, ez kezd nagyon érdekes lenni. Ez érdekes, jó. I will not be long, Captain. Egyelőre békén hagyjuk a csávót. Szétnézzünk a kertjének a másik oldalán is. Ennyi volt, szét is néztünk. Úgy látom, nincs is semmi, jó. Akkor visszamegyünk amoda. Jó. Most megnézzük, hogy most, hogy tudjuk, hogy valószínűleg nem a szolgatér nyert itt. Megnézzük ezt megint ezt a dolgot. Na látod? Na látod, Lacikám? Látod? Megvan az összes pontot fönt. Látod? Ja, itt kiderültek a turpisságok. Elég szépen. Do you think Kimahere had an accomplice in his escape? Nem cinkosa volt a sötétbe. Sötétbe faszom. Igen, Sherlock Holmes-szal nyomozunk nagy erőkkel, Alexom. Nagyon vagány amúgy ez a játék, nem gondoltam, hogy tetszeni fog, de így egész jó bele lehet jönni. Szóval
Igen, én arra gondolok, hogy nem hiszem, hogy megszöktették, vagy hasonló. Szerintem pont, hogy meg akarták gyilkolni. Hát ott el volt tömve a kémény. Hát hogy? És át is mászhatok. Jó. Szerintem akkor megnézzük a elmefát, vagy mi ez, elmepalotát. És megpróbáljuk. Állatka van a földön. Ja igen, látom. Aha, de jó, hogy mondtad. left these tracks. They seem fresh. Hoppá. Komoly új nyomok vannak. Aha. Így összeáll a kép. Hogy nagyjából mi történhetett. Most már összeáll a kép. Menj már innen, Watson! Hogy van ez? Ja, hogy ez az előző. Várjál, mi történt itt, srácok? Vágjatok már. Na ez most már kezd piszok érdekes lenni. Ez itt mit csinál? Az a kis kábítószer, vagy micsoda van ott a kezében, nem? Jaj, várjál, én sejtem, hogy ugye azt a tűzbe találtuk azt a kis kápszibogyót, vagy mi volt az. Na most gondolj bele, hogy az úgy került bele a tűzbe, hogy az belökte valaki a csövön, végiggurult, beleesett a tűzbe. Ez a szegény ember, gyakorlatilag, ez meg itt gubbasztott, értem? Belenyúlt a tűzbe. Érted? Belenyúlt, fölvette ezt a kis hasicsgolyót, vagy nem tudom mi volt ez. Beleslukkólt. Itt hatalmas erőkkel megindult, ugye? Főbotlott a ládába, mert elszédült, piszkosú. És teli erővel gyakorlatilag egy tripla luttal beleverte a fejét a gabonába. Öcsém, ez történt, bazd meg. Kúsnyomat. Hiányzik egy kúsnyomat itt innen meg. Igen. Az kemény. Szóval szerintem ez volt, hogy őt megpróbálták beállítani drogosnak, nem? Érdekes. És akkor itt mi történt pontosan? Ha én nézzem. Itt ugye valaki itt bujkált, aki valószínűleg nem a szolga. Kukucskát, jobbra-balra kukucskát. És távcsővel nézelődött. Távcsővel nézelődött, vág ez? És akkor még a tetejében itt is történt valami. Ide jött valaki. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Na. Érdekes. Érdekes. Kezd összeállni a kép. Jó.
Nézzük akkor, hogy tudunk-e valamit pontosan. Ez zokmány, ez jó. Ilyen ruha anyagokat találtunk, ugye? Ez nem jó. Akkor rágódohány maradványok, meg talán... lábnyomok a kapitány kertjéből. Nem ezek lesznek a fő bizonyítékok, akkor... messzelátó az fontos lehettél, az nem hiszem, ott valami más lesz. A ruha a kéményben az fontos lesz. Na, megint kifogytunk a kék bizonyítékokból. Még nem tudjuk megoldani az ügyet. Hát mi a bánat történt itt? Mi a bánat? Ki lehetett ez a férfi? Várjál, itt most már egész máshogy mutatja a dolgokat. Hogy előbb is így mutatta, hogy én csak azt láttam, hogy esik el, de nem. Az egyik húzta ki a másikat. Bazd meg, ezt elrabolták. Szerintem ki kell mennünk körbe, ott még kívülről lehetnek nyomok. Vagy nem tudom, most ez jutott eszembe. Hát ezt a férfit, ezt elrabolták. Hogy beszéljünk még elsőnek a csávóval, mert vannak új bizonyítékaink. Are you joking? Why would I know this? Are you joking? Why would I know this? Hát nem tud itt semmit. Lonali, hello. Szia. Hello, jó estét kívánok. Where on earth are you going with this? Do you happen to know Kim Hirsch's? I wouldn't have the Tényleg a foggiest, cipőmélyeget but az I'm sure it fontos was lehet. enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. Akkor igen. Most derült ki véglegesen, hogy 100%. Why are you still here? Yes, Denwick is no angel, but he's one of my few clients. Megvan a bizonyíték 100%, hogy nem a szolgatérgyelt a kertbe, mert neki nem volt cipője. Fasza minden, Lonali, itt nálam fasza minden. Nyomozgatunk, eltűnt egy szolga. Próbáljuk földeríteni, hogy mi lett vele. Szerintem elrabolták. Szóval ez a csávó akkor biztos, hogy nem ő az izé volt, nem a szolga volt. Itt valaki kifigyelte a dolgokat. Innen valami kábítószer bedugtak a kéményen át. Ott az oda bepottyant, a csávó beleslukkolt. Elájult valószínűleg. Ez a csávó kiráncigálta, levette a kulcsot innen a helyéről, betette egy szekérbe, kinyitotta a kulccsal a kaputot, elment a gákba. Ez történt, bazzeg, mondom. Van most valami. Ezeket megint beadja. De nem áll össze neki, érted? Nem áll össze még. Még valami hiányzik amúgy. Jó, valami hiányzik. Megnézzük kívülről. Na melyik volt az Alex? Volt a... melyik? PlayStation-on játszottam végig.
Mindjárt mondom a címét, második világháborús időkben játszódik. Eleanor. Vagy mi volt az? Nem vágod, az kurva jó volt. Például. Ez a csávó az lehet, hogy hallott vagy valami. Is this familiar to you? Sorry, sir. I can't help you. Nem tud segíteni. Nem tud segíteni a faszi. Aha! Ezek lehet, hogy ugyanolyan szekérnyomok? Ez a rendőrségi szekélyek, elállja itt az utat. Nem látok semmi gyanúsat. Az a helyzet. Itt vagyunk a kúriába. De ebbe az utcába akkor nem lehet bemenni? Vagy vágj ide ebbe az utcába? Lehet, hogy másik oldalról? Kíváncsi vagyok, mert hogy itt ezt az oldalt elállja ez a rendőrségi kocsi. Itt is be van zárva a kapu. Can I ask you a question? It's a shame, but I can't help you. Hát senki nem tud segíteni, jó? Nekünk kell megoldani ezt az ügyet. Na, Eleanor az még valami díjat is kapott, meg abban, amikor ilyen kihallgatás volt, akkor annyira élethű volt a NPC-knek a mimikája, hogy gyakorlatilag tényleg le tudtad olvasni az arcára, hogy hazudik-e vagy nem, és az alapján el is tudtad dönteni tényleg, hogy igazat mond-e vagy sem. Ez elég érdekes volt ebben a tekintetben. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Nem segít nekünk a csávó már egyáltalán. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Mi került el a figyelmünket amúgy? Az a helyzet. Szerintem akkor valószínűleg az az arc lenyomat. Hogy mi mozgott ott lent? Az arc lenyomat az szerintem a tettesé lehet. Elhiszitek? Amit ott találtunk a búzába, gabonába? Akkor melyik volt az a játék, Alex? Közben. Még én itt szenvedek. Megoldottunk minden ilyen feladatot. A Maori nose flute. Gurus, they're called. Ja igen, a Detroit. Aha. Azzal is akartam egy időben nagyon játszani, aztán csak nem lett belőle semmi. De jó, a jó játék amúgy. Láttam belőle sokat. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Nem tudom, elakadt a nyomozás, ez minden rendőrem megesik. Biztos van valami, amit nem látunk.
Vagy ezt kéne... Igen, Laci, jó a tényfeltárásod. Igen, az volna, hogy... Vagy itt ezeknek a kék pöttyöknél, nem mindegy, hogy mit választunk ki. Meg szinte a pozíció ugyanaz. Csak érted? Lehet, hogy nem mindegy amúgy, hogy mire tesszük, nem? Mert lehet, hogy úgy kell... A szoborgnál szerintem... Ugye azt megfejtettük, hogy ez kapásból nem lehet, meg ő szerintem a szolga, akit keresünk. És ugye ő mindig mezitláb volt, ott meg van egy cipőnyom. Szerintem annál állítsuk be, amelyik valószínűleg igaz. Most ez meg MS között, hogy most mi a különbség. Az letesz egy távcsövet. Szerintem azzal a távcsővel nézelődött. Szerintem az ajtót azt nem ő nyitotta, hogyha már itt tartunk. Hanem az ismeretlen. Az ismeretlen dobta be a kábítót is. Húzta itt végig. Mert itt is lehetne arra is szavazni, hogy ő szipákol itten nagy magába, de szerintem nem ez történt. Szerintem bedobták neki a kápszit. Elájult. Csávókám kiráncigálta. Itt van olyan is, hogy nem ráncigál senki, csak úgy húzza. Meg van olyan is, hogy a szolga esett bele fejjel. Hát igazából ez is lehet, hogy ugye a szolga elájult a kábítótól, amit bedobtak neki. Ki akart jönni, onnan aztán elesett, de szerintem inkább összeesett. Fogta magát, elhagyta magát, összeesett, és a tettes akarta onnan kivonszolni, és ő esett bele pofával az egészbe, de van itt még fönt egy 5. pötty, amit el se tudtunk kezdeni. Ez a baj. Ez a baj. Nem tudom. Átöltözünk ilyen pacekabba. Fölvesszük most már okos kalapot. Meg egy vagányabb szemüveget. Jobban lássuk a nyomokat. Így ni. És akkor megpróbáljuk most már. Észrevette, hogy amott tekert a szobornál. Nem. Szerintem ugye... Jó, igen. Poénnak jó, csak hogy szerintem a szobornál esetleg szétnézett, hogy mikor kéne az akciót megcsinálni. Ja igen, azt írta a dobozra, igen, hogy nem könnyen tört össze. Vágjatok? Itt volt egy nyom, ami lehet, hogy elkerülte a figyelmünket. Ami megint csak arra utal. Itt volt egy ruhadarab, vágjátok? Ez is arra utal, hogy a csávót onnan már úgy húzták ki. Mert beakadt a ruhája a szögbe, szóval biztos, hogy nem a csávó esett el.
Ez jó volt, Alex. Papa Sherlock, a chat meg Watson, hát jó, igen, de hát, ja. Jó, hát én most ebben vagyok, én itt vagyok, nekem most ez persze, hogy jobban átlátom. Közelgő, benne vagyok az életében ennek a dolognak. De van az 5. pöttyöt. Nem enged be minket a fajtájába. El kéne menni a cipészhez. Kérdezősködni. Én azt csinálnám. Lépjünk tovább a nyomozásból. Hogy így megyünk az utcán, azt kiszúrjuk, hogy ki van a láb, kinek a lábán van 11-es cipő. Ez mit csinál itt a dohányboltnak az ajtajánál, Dick? Hey, tesó, azt tetszik? May I ask you something? It's a shame I can't answer your question. Dick, nem engedik be a dohányboltba, nincs még 18. Igen, a kulcsos kész az nem volt egy bonyja, csak ilyen egypöttyös volt. Megnézzük a mappot. Az a baj, a mappon nem tudsz csak úgy össze-vissza nézelődni, csak azokat a helyeket tudod megnézni, ahol már voltál. Ez érdekes. Kicsit nézelődjünk a vágosba átad. May I ask for your assistance? I wish I could help you, but I don't know. Hát ez most éppen bőg, ez nem tud segíteni. I'll stand watch, just in case the strange man comes back. Ja, innen indultunk a... Visszamegyünk a házba. Így tudok a legjobban gondolkodni. Saját kecóba. I'm close, I know it. I just need one more piece to crack the case. Még egy darabka kell. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Én akkor nem tudom mi van. Fingom nincs, hogy hogyan tovább. Bajba vagyok, srácok. May I ask for your assistance? A lady doesn't know about such things. Egy hölgynek fingja nincs semmiről, így van, bazd meg. Milyen antifeminista megszólalás. Az jó ötlet volna, Lasszikám, viaszból kijönteni az arcot a gabonába. Az jó. If you find my man, I have a marvelous whiskey with your name on it. Szerintem bazd meg. Itt van a válasz az orrunk előtt. Hol lehet az 5. ilyen pötty? Valami olyasmit is témázott, ha nem jó bizonyítékot tűzöl ki. Akkor lehet, hogy bizonyos nyomokat nem látsz, hogy ide ki kell tűzni fölülre, hogy bizonyos nyomok láthatóvá váljanak. Érdekes meglátás, rágó dohány magadványok. Nyomvonal, ez érdekes lehet.
Még ide is álltak szekélyege amúgy. Meg ennél mutatja is, hogy tűz ki, nem? Mert ott van az a kis ikon. Meg itt is mutat valami. Szolgált a kertben lévő kunyóba látták utoljára. Magas és erős volt, ezért kellett lemérgeznie, nem tudom. Nekem összeállt a kép, csak a játék még ugye nem enged tovább, ameddig nem pontosítjuk. Érdekes. Hová vezetnek a nyomok? Itt csak 2 van. Messzelátó. Nem. Messzelátó. Legyen a messzelátó, igen. Ezt kicsit átnézzük, azt mondja, bizonyítékot rögzíthet. Ez az ikon azt jelzi, hogy a folytatáshoz rögzítenie kell a bizonyítékot. Igen, akkor azt előbb jól mondtam. Hogy ez azt jelzi, nyomjuk a bizonyíték rögzítéséhez. Igen. Ez a képzelet, ezt is olvassuk el, mert másképp életben nem jutunk tovább. Ez a jelzés azt mutatja, hogy kölcsönhatásba léphet az igen, nyomja meg, akkor igen. Koncentráció belül kis gömbök, szinapszisok jelennek meg a fontos nyomok közelében. Új figurák nyílnak meg, miközben haladsz a nyomozáson. Lépjen kapcsolatba a szinapszisokkal, hogy váltson a jelenet többféle értelmezése között. Néhány figura vagy tárgy a segítségedre van rögzítve. Ha közel áll egy képzeletbeli figurához, több részletet is feltárhat. A képernyőn megjelenő szinapszis diagram segít böngészni az egyes jelenetek alternatívái között. Akkor jelenik meg, ha az összes szinapszis aktiválva van, tartson lenyomva, hogy ellenőrizze, helyes volt az értelmezés. Itt az F-et lenyomva kéne tartani, bassza meg. Ha téved, a helytelen számokat kiemeli és újra próbálkozhat. Aha. Ja, mi most akkor úgy, így értelmezzük, nem? A dolgokat. Nem itt kell lenyomva tartani? Várjál, már itt van még valami, basszeg. Eddig kurvára nem láttuk, penészes nem használt mostanában. És törött is. Na ez érdekes. De eddig nem láttam. Ez akkor ki van tűzve, igaz?
Aha. Megtaláltuk mind a hármat pedig. Igen, eddig nem tűztük ki ugye ezt a nyomot ide jobb felülre, ezért se találtam ugye ezt a kis cuccost. De akkor itt még valószínűleg még lesz más is. Ami a kocsihoz köthető. Itt van. Mondom, itt van. Gyakran használt, itt nem nő a fű. Itt egy Someone moved a halomrő. cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. Hoppá. Aha! Megtaláltam, ott van. Eltóták a csávót. Ó, mindig szark gombon nyomok meg. Igen, és most, hogy beállítottam mindegyiket, most lehet érvényesíteni az F-fel, és kiderül, hogy jól állítottam-e be. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. Igen, ezt mondtam én is. When Kimmy here went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimmy here inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimmy here had the key in his shack. Remarkable. It makes total sense. Ennyi. Ugyanezt pofáztam el én is. Ez fasza. Kunyó közelében lévő gönkök omladoztak, mintha valaki lejtette volna őket. Hasonló nyomok vannak, meg kattagaszta, jó. Itt akkor ezt meg kell csinálni, vagy már meg is van. Ja, de itt ugye hová vezet a nyom? Igazából itt ez a kérdés. Melyek az elrabló figyelemre méltó tulajdonságai? Hát szerintem itt a rágó dohány maradványok fontosak lehetnek. Meg a messzelátó. Talán megtippeljük. Illetve a lábnyomok, nem? Egyet hibáztam. Nem az lesz. Ez akkor még mindig nincs elég nyomunk, ez még bonyolult. Még ugye ehhez sincs. Igen, lassabban áll össze ez a rejtély. Oké. Oké, beszélnünk kell a csávóval megint. Na most már kezdem átlátni, hogy működik ez a játék, ez kurva jó, minél jobban belejössz. Érted, hogy a játék hogy van felépítve, meg mik a feladatok You'd best have found something by now, gentlemen. You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it?
Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimmer here never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions. I found the residue of narcotics in Kimmer here's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. Aha, elmondjuk neki most csak a dolgokat. I hear that someone may have spied upon Kimmer here. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? I won't keep you in suspense any longer, Captain. Kimmer here was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimmer here's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimmer here, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know? Why haven't you found him yet? I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much. Every second you dawdle here, waiting for me to stroke your ego, is another second wasted. I'm not interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Spare me the claptrap, boy, and go and fetch my servant. Akkor csináld magad. Nem szólunk be nekik. Ezt lenyeljük, ezt a sértést, mert nagyon érdekel, hogy mi lesz az ügynek a The vége. point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door and we need the key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Oké. Megkaptuk a kulcsot, hogy követni tudjuk a nyomokat. Most már nem vagyunk messze. Fődegítjük a rejtélyt. Megtaláljuk a szolgát, Sherlock. Gyere, Watson! Watson! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Micsoda bicikli? Aha. Követnünk kéne a nyomvonalat. Micsoda? Meg kéne találnunk, hogy nyomok elvezetnek-e valahova. Gondolom. Nem tudom, csak sejtem. Bejutottunk egy ilyen házhoz, de itt szerintem semmi keresni valónk. Itt vannak még ilyen nyomok, nem? Csávót nem tudjuk megszólítani, még itt be nem jutunk. Itt vannak a nyomok. De ha megint az leckákat, akkor utosod, Watson, legyél már normális. Ott van a... Nem? Ezek nem nyomok?
De itt van valami. Van valami. Ezzel húzták. Megnézzük. Van valami kötél. Sturdy rope, professionally tied in a Portuguese bowline. This knot is often used by sailors to create a bosun's chair. Ha ez a kötél, ez már gyanús. Wheels picked up grass along the way. Kimahia's cart, I gather. Hoppá, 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 hoppá! Mit találtam itt? Jó napot kívánok! Roy Soulsby. Could that be the name of our man? Hoppá, még pont egy név is van benne. A strange substance. I have my suspicions based on the color and consistency, but would you care to hazard a guess, Doctor? Egy doki? Well, it's odorless, but from the way it absorbs water, I'd say saltpeter. Then we're in agreement. Well done. Mondjuk egy doki, igen, azt tudja, hogy kell megmérgezni valakit. Így tűz által, azok értik. A deszka is gyanús, Watson mielőtt elrugdosnád. Ott van egy kis lószag. A large pile of horse droppings. Aha, lehet, hogy lóval vitték tovább. Mert idáig húzták csak ki a csávót, és akkor innen főbaszták egy lóra. Várjál csak. Many cigarette butts. Someone stood here for hours. There was a cab waiting here. Our abductor slipped in and then off into the night. Aha, megvan. Szóval itt vágták, hogy a csávót kihozzák lovaskocsival. Gyönyörűségesen. Fölpattintották. Két nyomunk már nagyon jó. Nem. Az emberrablónak a nyoma az biztos, hogy fontos nyom. Nem. Akkor a nyomvonal, ahogy vitték a kocsit. Nem. Az se lesz. Jó, ezt is megnézzük most már. Nem, akkor még nem tudom. Ezek biztos nem. Ezek biztos nincs közel hozzá. Messze látó, melyek az elrabló figyelmek a méltó tulajdonságai. Ja, ide jön akkor salétromos pénztár, szerintem nem. Hívókártya. Mi az? Lehet, hogy tengerét csomó is lehet. Aha! Egy bizonyos csomó, egy távcső és egy dolgozó férfi csizmájának lábnyomai, akkor nem is doki, hanem tengerész. Mindannyian egy következtetést vontunk le. Klimia elrablója egy tengerész. Hoppá! Hova vezet Klimia nyoma? Még azt kéne majd kideríteni. A salétromos pénztárcából és ebből az újságcikkből, illetve abduktor tengerész. Most már ezt is tudjuk. Minden bizonyítani kell. Ma már tudjuk, hogy Klimia elrablója nagy valószínűséggel tengerész, pénztárcája salétrommaradékokat tartalmaz, és a közelmúltban salétrom baleset történt London kikötőjében. Minden arra utal, hogy Klimia megtalálásához London kikötőjébe kell mennünk. Nincs vesztegetni való idő. Létfontosságú, hogy azonnal találjunk taxit London kikötőjébe. The Strand proved not so useless after all. Jól haladunk, The saltpeter accident. Doctor, do you recall? The Port of London, of course. The footwear, the spyglass. Indeed. We shall need to take a cab there. Taxi.
Where to go? The Port of London, please. I will show you where to stop. Na megyünk is tovább taxival, nagyon jó. Nagyon fasza. Első osztályú. Annyira jó ez a játék, most látom, hogy valaki le is iratkozott, hál' Istennek. Há? Na. Mr. Holmes, what a compelling mystery we have stumbled upon. Perhaps I have the premise of my next novel. One kidnapping does not a story make. Stop! A black cat crossed before us. Ez még csak ilyen max 4 lóerős járművek voltak ebben az időben. The superstitious type, Nem Doctor. kapkodnak. Such things are mere fantasies, tricks of a feeble mind. One imagines a physician would keep a surer footing in reality. Perhaps, before the war, my time abroad was difficult. Once, I came across an Afghan, bleeding, who I could not save. He pressed a rosary into my hand. A gift, he said, so as to gain God's favor. After that... Dr. Watson? Yes, well, I shan't get into details, but sometime later I found myself lost in the desert. Dehydration set in, and things grew ever more dire. The man's words came to me. I said a prayer and placed the rosary on a rock. A gift to gain God's favor. And you were rescued? Yes. A detachment of British soldiers found me. To whom I'm grateful. Without their diligence, you would not be standing here and I would not have this case. I'm sure you have another explanation prepared, Mr. Holmes, but I think I shall cling to the occasional superstition all the same. To each his own, Dr. Watson. So long as it does not interfere with my methods, do it. We must press on, cat or no cat. The question remains, why abduct Kimahir? Valami bűnös lehetett, fél, hogy ki lesz nyomozva, mit tett. Ja. Ja, hát jó van. Amúgy, hogyha holnap főkelnék, az már csak 20 feliratkozó volna igazából. Ugyanúgy telne a napom szerintem. Akit nem érdekel, nyilván ne nézze. Sherlock megkérdezheti a szemlélődőket egy bizonyítékról, nyomja meg a C gombot és rögzítse a bizonyítékot, próbálja ki most a hívókártyával. Oké. Igen, ott mutatja, hogy ezt így meg lehet kérdezgetni másoktól. Ez igazából nem hívókártya, névjegykártya, csak hülyén van fordítva a dolog. Rögzítjük ezt a bizonyítékot, és így kell kérdezésködni. De itt be akarsz törni, öcsém, vagy mit csinálsz, mert... Can I ask you a question? I think I can help you. Aha, ez a férfi általában hajógyár közelébe vándorol, azt mondja az illető. És maga mit csinál itt, mert itt elég furcsák ezek az idegenek. De be is lehet menni, nézd oda. Oh, hardly a reputable establishment. I've seen worse. Volt nagyszagabb is. Segítség, Girvesz, 1 hétig eltűnt, kérlek szólj, ha látod, kérdezd meg Daját, a kikötői nyomognegyedbe, piros rongy a ház bejárata fölött. Ha? Ez egy plusz küldetés lehet? Mindenféle hirdetések vannak itt. Greetings, miss. I'm hoping you can help us. We shall soon see. Ezt csak megfigyeljük, hogy gyanús-e a viselkedése. Nézzük, hogy mennyire vagy gyanús. Sápadt, repedezett ajkai vannak. Hányás foltok vannak a
rajta, reggeli rosszul lét, tehát nem sikerült teljesen eltávolítani. Kicsit szétfeszített a hasa. Hát akkor terhes, valószínűleg. A reggeli hányás, puffat has. Nadrág, kicsit túl szűk. Na, igen, terhes. Pultos lány a terhesség korai szakaszában van, ezért enyhén kitágult a hasa és a reggeli hányingerrel van neki. A kicsökepesedett ajkak és a sápadt arc azonban a megfelelő táplálkozás hiányát jelzik. Túlzott hasát úgy próbálja elrejteni, hogy túl szűk nadrágot visel. Megpróbálja titkolni a terhességet, nem tudott a terhességről. Megpróbálja eltitkolni. Pultos lány a terhesség korai szakasz, igen, dúzol, igen, jó. Lebuktattuk egyből. Esetleg megmondjuk neki, hogy terhes Your vagy. clothes are already tight and soon they won't fit at all. How far along are you? I thought I'd hidden it better. How did you know? Are you a doctor? In a manner of speaking. He's not. He merely has the ego of one. I apologize, miss. Mr. Holmes is fond of his observations, but I am the doctor here, not him. Do you need any help? I'm fine, thank you. I would rather not discuss my condition, nor let word of it spread. Jó. Akkor My colleague segítségre and van I are seeking a szükségünk. burly man, above average height, with workman's boots. Half my customers, then. Your description hardly narrows things down. Akkor, ha nem szűkítettük le eléggé, akkor mutatunk neked olyan bizonyítékokat, hogy beszaksz beúgyozó. Mondjuk így eltűnsz A szemétplakátja. foreign woman asked to put it up. She's plastered them all over the pool. Any clues as to her whereabouts? None. It was hard to understand what she was saying. Mondjuk ez majd másik küldetés lesz, gondolom. Are you familiar with a Roy Soulsby? Roy Soulsby? I know the name, but he's not one of my regulars. My guess is that he works somewhere around here. Oké. We must go. Oh, no. Akkor itt No hagyjuk a chance of a kutyával. pint, then. Oké. Még valamit meg kell nézni? Ez csak két másik kiágat volt, ugye? It appears that the saltpeter explosion rattled the locals. Can't blame them for staying at home. Are you able to help me? I can't tell you because I don't know. Nem tud Excuse me, segíteni? just one question. I can't tell you because I don't know. Ez se tud segíteni? Ki tud segíteni? Ez lenne a hajógyár. Ez lesz az szerintem. Ez olyan hajógyárasnak tűnik, nem? May I ask for your assistance? I can't tell you because I don't know. Ez megint ugyanaz a bunkó, csak közben ide Could you help fölérek. me? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Can I ask you a question? Sorry, sir. I can't help you. Bazd meg, mindenki hülye. Excuse me, just one question. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Nem tudnak nekem segíteni, segítsetek már! May I ask you something? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. A Kaiba város, ez melyik része lehet, vagy hogy van ez? Ja, az a elátkozott sellő, így ide mentünk belsőnek, és akkor ez a Kaiba városa. Aha. Could you help me? Sorry, sir, I can't help you.
can I ask you a question? I'll be happy to help you. So listen to me. Az emberek azt mondják, hogy Salisbury úr elment megnézni a hajót, amely tegnap felrobbant a harmadik móló közelében. Ez jó. Hol lehet az a harmadik móló vajon? Azt meg a fedesi tudja, mi? Ó, itt is vagyunk. Te vagy az a szó. You satisfy my curiosity. I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. Jó, majd te eldöntöd, hogy ki tudja, ki nem, oké. Arra akarok kattintani. Are you able to help me? Sorry, sir, I can't help you. Nem tud senki semmit. Fölrobbant hajó. Is this familiar to you? No, sir, I've never heard of it. Hát ez ilyen kicsit unalmas kérdezősködés. Are you able to help me? No, sir, I've never heard of it. Csoda, hogy egyáltalán még nem vágtak szájba, hogy itt én kérdezősködök. Jó, itt van a fölrobbant hajó. És te vagy a Salisbury, fogadj. Not in the mood, mate. Shoo! Pardon me, sir. I am looking for Roy. Not again. Yes, I'm Roy, but I can't help you find your uncle or whoever you've lost. Now, what makes you think I would inquire about missing people? You are the fourth person to ask this week. Just because I work at the port doesn't mean I keep track of everyone who comes here. May I ask what you're doing here? This is where the ship sank the other day. I'm trying to work out how we'll remove it. You say we are not the first to ask you about a disappearance. Do you recall anything about those who came inquiring? I only remember the foreign woman. I didn't catch her name, but those are her posters hanging up everywhere. She has badgered me twice now, and I still don't know nothing. And this woman can be found? No clue. She was talking gibberish. Na, hol voltam? Where was I? Megfigyeljük ezt a csávot, mert gyanús. Figyeljük meg. Milyen a kezed, te? Ez valami végző tintafolt, valami HM-kas. Aha. 5-5-ös magas, átlagos magasságú férfi. Waltham Hillside zsebóra. Menta, tömör arany, wow. Pénzes a csávó, jó megy neki. Nincs izomtónusa, nem izmos egyáltalán, simán szájba lehet verni. Angol végű, 5-5 körüli átlagos testalkatú izomtónusának hiánya azt sugallja, hogy alig ha erős. Salisbury nem úgy tűnik, mint Kimia elrablója. A bal tenyere több érző tintafoltot visel, néhány betű látható, HMK-s. Úgy tűnik, Mr. Salisbury a vámtiszt. Egy vadonatú új Waltham Hillside kagorát tart a zsebében. Csak egy korrupt vámos tiszt engedhet meg magának ilyesmit. Az is lehet, hogy tolvaj. Tehát egy tiszt az nem izmosabb amúgy. Bagasz Pemanda. Pemanda? Az. Bagasz Pemanda, hello, szia. Jó estét. Nem izmos, nincs izomtónus. Egy tolvaj nem engedhet meg magának ilyen órát, de akkor lehet, hogy elloptál. Én szerintem tolvaj. Én azt mondom, hogy tolvaj, mert hogy tényleg egy tiszt azért legyen már izmos valamennyire, nem? Gondolom. Jó, akkor bizonyítékokat szolgáltatunk neki. What are you on about? Jó van.
El akartam neki magyarázni, hogy már pedig ez te vagy. Na hát a legfőbb bizonyíték ugye, hogy megtaláltuk az ő névjegykártyáját, úgyhogy akkor szolgáltassuk oda neki. Have you seen this before? My card? Where did you dig that up? At a crime scene near Baker Street involving a young servant's kidnapping, I might add. No. Someone used it without my consent. How else would it end up there? Ha! Ennyit, akkor ezt le is tudtuk a dolgokat. Mit lehet csinálni, az ott micsoda? Moskva. Sounds like this ship was from the east. My money is on a loose cigarette or a discarded match. One careless throw and boom. Na, megint a babonájával jön. Na jó van. Oké. Akkor most megnézzük. Eltűnt személy plakátja. Jó, itt már több eltűnés is van, basszus, azért ez bonyolítja a helyzetet. Hol van? Kimia? Kirabolta el Kimiát? Kimiát? Na nézzük. Azt mondja. Egyik se jó, szóval ide még semmilyen bizonyítékunk nincsen, hogy kirabolta el. Oda sincs még semmi igazából. Oké. Na akkor most megint ott vagyunk, hogy hol vagyunk, hogy mi vagyunk. Igen. Valami piros rongy van a ház bejárata fölött. Ott kell megkérdezni ezt a daját, hogy mi a bánatos fügyfügügy van. Nyomog negyedben. A harmadik móló elátkozott sellő Kaiba város. Jó, fingom sincs amúgy. Help me, please. As much as I'd like to help you, I know nothing about this. Okay. Piros rongyot keresek. Ha valaki látott, szólhatna. Így nagyon vaktában szaladgálunk most megint. Én honnan így tudjam, hogy hol van ilyen. Is this familiar to you? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone else. May I ask for your assistance? Sorry, sir. Nem tudom. Can't help you. Merre lehet az a nyomog negyed? Can I ask you a question? Az olyan dolgozik, nem szabadna munka közben megzavarni. Could you help me? I don't think anyone here knows the answer. You should ask someone Mindenki else. ugyanúgy öltözködik amúgy.
Fasza volna, hogyha véletlen megtalálnánk azt a házat. De most akkor megint itt vagyunk a izénél. Itt vagyunk az elátkozott sellőnél. Végig megyek, erre kéne jönni befele inkább. Nehéz itt tájékozódni. Amúgy igen. Igen, de jobb is volt ez a korszak, Alex, nem? Vagy mit gondolsz, mikor még így öltözködtek? Hát szerintem azért előnyös volt. Ez meg itt pisál egy jó ízűt. Nem az, hogy most ilyen cicagatyában a fiak meg hasonlók. Nézd csak, ott lóg valami pügos annyi. Ki is van világítva. Ő lesz az. Megtaláltam. Dezseni vagyok. Szavasz kiskörök, anyád itthon van. Hello, lad. Is this where I may find Dea? You read the poster? Yes? You know where my brother Girves is? Sadly, no. Well, not yet. Where did you last see Girves? He worked at a, warehouse. This man, Roy Solby, gave him the job. He paid him a necklace. I want to speak to Dea. Is she around? Emma, my mother, she got sick after the fire. Big red smoke. She couldn't breathe, so I took her to the doctor. Most ő a házban. Now I am in charge. Így van, akkor még volt a tisztelet, meg ott abban az időben az is volt jó ez, hogyha valaki nem adta meg a tiszteletet, akkor egyből össze lehetett kicsit págbajozni, vagy összeboxoltak, az nem az volt, hogy egyből rendőrhívás, meg izé, hanem tényleg lejátszottál maguk között, azt így ezáltal kevesebb volt a probléma. Vagy hát sok probléma volt ebből azért, hogy ott az utcán págbajozgattak, de legalább el volt intézve a dolog, és így mindenki megadta inkább legközelebb a tiszteletet. Hát a mai fiatalok már nem is tudnak köszönni, így van. Még akkor se, hogyha mondjuk van egy ismerősöd Facebookon, úgy megy el melletted a osamba, vagy a faszom tudja, hogy hol, mint az állat. How would you describe this Soulsby? He was big and strong. He had a big scary eye. Scary, you say? Yes, like it was made of metal. Do you still have the necklace that Soulsby gave to Girves? Girves left it near the shrine. I tried to sell it to buy medicine, but no one wanted to buy. Don't go anywhere. It's a large harbor. If our kidnapper residing here, finding him won't be easy. Ja, lehet, hogy ide kellett volna jönni először, és akkor utána a kikötőbe a csávóhoz. Igen, és most még ezt is meg kéne beszélni a faszival. Valahogy oda vissza kéne találnunk a kikötőhöz. Hoppá! Igen, meg most így... Ó, basszus, igen. Ugye ezzel kellett volna kezdeni, hogy ezt a gyerekeket megtalálod, utána megtalálod a csávót. És akkor fő tudod kérdezni ezekkel a tényekkel kapcsolatban is. Hát ami késik nem múlik, szaladok oda, aztán főkérdezzük.
meg is van, de ügyes voltam. What are you gawping at? Találtam még haver olyan bizonyítékot, hogy itt van ennek a netvári I've been fiúnak a told that vallomása. you hired Dea's son, Girves, right before he vanished. His brother also said you had a metal eye. What do you make of this? Tell that him to stop making things up. That boat explosion stopped most traffic coming into the port. Guess I'll be without work for a while. Wonder why people are going missing. Puts a man on edge, you know. Ez nem jött be. Ez a taktika. Ha ez így most már mind helyes amúgy. Névjegykártya lesz az szerintem, ha ezek közül valamelyik. Mi nem? Milyen színű kell oda? Ja, oda még kell egy zöld. Ja, nem kék kell, ha. Jó. Oké. Találnunk kéne valamit, de nem tudom, hogy miért. Is this familiar to you? No, sir, I've never heard of it. Lehet, hogy ezt most már csapos csalja kéne megbeszélni, mert még ő volt olyan, akivel elkezdtünk egy kommunikációt. És lehet, hogy ővele kéne folytatni ezt a diskurzust. Hatalmas diskurzusokat. Megpróbálom megkegesni, aztán meglátjuk. A raktárak lehet, hogy nem így jófele jövök. Ja, majd itt is nyomozni kell biztos, mert itt van ilyen 1-es, 5-ös minden. Ha a raktáraknál vagyok, akkor hol vagyok? Hú, itt vagyok nagyon messze, szerintem kijöttem ide a végébe. És ide akartam menni, akkor vágja. Ja, lehet ilyet itt csinálni, jó van. Nem muszáj itten bolyongani. Have you ever heard of a man with a metallic eye? I've seen him even. Dirty Summers is the name. A nasty lout with a silver ball in place of a missing eye. I shudder to ask, but where does one find a Dirty Summers? He likely signed on with a ship. I am not one to spy on others, let alone him. I see. My advice, keep away from him. I heard tell of a recent explosion in the port. What do you know of it? Ah, yes. Something exploded in a ship's cargo hold. Caused a terrible blaze. The sky was red with smoke till morning. Where precisely did it occur? The ship sank near the third pier, next to the dockyard. Nem sok mindent tudtunk meg. Már megint nem sok mindent tudtunk meg. Szóval kaptunk valami újat. Megvan ez a vallomás is. Megvan ez a Samax, Dirk the Samax. Az elrabló, úgy tűnik, hogy a Roy Soulsby lehet a Samax bűntársa.
Megfogjuk a szemetet. Ja, az igen, az még egyáltalán fingunk nincs, hogy hol van. Aha. Erről kell beszélnünk valakivel. How can I help? I could try and flag someone down. Are you able to help me? Sorry, sir, I can't help you. Akkor most az a baj. Jó. Szerintem innen fogjuk folytatni, majd amikor lesz rá idő. Ja. Aztán mára szerintem itt ennyi befejeztük. Innen nyomjuk majd a folytatást, de amúgy közben figyelem, hogy kiszaladtunk egy kicsit az időből. És köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, meg annak a szarházának is, aki leiratkozott. De, nem érdekes. Úgyhogy jók legyetek, szavasz Alex, jó éjszakát, jó pihenést, pihenjetek, aludjatok, stb. Majd talizunk. Szevasz!